Zöld kajakklubok, tiszta vizek. Ezzel a mottóval szervezte meg a Magyar Kanizsai Testvériség Kajakklub többnapos szerbiai akcióját két észak-macedón, valamint egy horvát és egy görög klubbal karöltve. A többnapos rendezvény pénteken egy nagyszabású tiszai hulladékgyűjtési akcióval kezdődött a helybeli kajakháznál, amit a szervezők viccesen személygyűjtő regattának is neveztek. A Szegedi Egyetemnek a szakirányú laboratóriuma most már évek óta kimutatja, hogy igen, nagy a tisza vizének a mikroműanyag terheltsége, és igen, nagyon igen csak terhelt az úszadék, elsősorban műanyag és egyéb papír típusú úszadék hulladékkal, ami ugye látszik is, ahogy a folyón úszik lefele. A mai eseményen körülbelül 50 kajakozó korcsoport, különböző korcsoportos kajakozó vesz részt, fiúk és lányok egyaránt. Tisza a vízvédelem és a környezetvédelem elsősorban. A kajak esetében ugye az egésznek a pályázási apropóját az élő vizeink, illetve a vizeinknek az egyre inkább elszennyeződése, egyre, hogy is mondjam, szignifikánsabb és látható mindenki számára, különösképpen nekünk kajakozóknak, akik nap mint nap szembesülünk ezzel az edzések során. A projekt résztvevői vasárnap a Testvériség Kajakklub 50. regattáján szálltak vízre, hétfőn pedig természetvédelmi előadásokat hallgathattak egy műhelymunka keretében a Városházán. A Green Kayak Clubs nevű projekten belül egy olyan ökológiai témákat feldolgozó előadássorozatot szervezünk, amely során bemutatjuk a pozitív példákat, hogy hogyan tudunk egy rendezvényt szervezni a környezettudatosabban, hogyan termeljen egy rendezvény kevesebb szemetet, és itt most a terítékre a Malon Fesztivál szervezési politikája és az eddigi szervezési tapasztalatai kerülnek terítékre. Ez lesz az első előadás, a második előadásban meghallgathatjuk, hogy a városokat, városfejlesztés tükrén keresztül hogyan tudjuk élhetőbbé varázsolni, vízmegtartás szempontjából, zajcsökkentés szempontjából, energiahasználat és felhasználás szempontjából, és a harmadik előadást pedig a Tisza vidék természeti és természetvédelmi kincseivel foglalkozik. Hát ezek a témák mind azért fontosak, így hogy akár így átöleljünk néhány kulcsfontosságú ökológiai témát, amely akár ösztönzőleg is hathat a fiatalságra, és hogy a mindennapokban milyen praktikákat alkalmazhatnak, vagy hogy a mindennapokban ezeket az értékeket lássák. Az élhető városoknak tulajdonképpen olyanoknak kell, hogy legyenek, amiben sokkal több zöld felület van. Minden egyes teret megpróbálunk zöldesíteni, legyen az zöld fal vagy zöld tető, tehát kihasználva azokat a talpalatnyi helyeket, amelyekben vegetáló, oxigéntermelő zöld növényeket tudnánk létesíteni. Ezeknek nagyon fontos szerepük lenne egyrészt az életminőségünk javítása szempontjából. Zöld felületeknek számos pozitív tulajdonsága van, tisztítják a levegőt, lekötik a port, oxigént termelnek, csökkentik a beérkező sugárzást, ezáltal a mikroklímát javítják, és nagyon kiváló rekreációs helyek is, tehát ahol kikapcsolódni, sétálni, föltöltődni tudunk a mindennapi stresszes életeinkből. A Tiszának a hidrobiológiai összetétele, vagyis hát viszonylata az eléggé jó állapotban van. Ugye az elsődleges problémák a mellékágakkal jelentkeznek, elsődlegesen a romániai oldalról érkező mellékágak, az aranka, a böge és ezek a az oldalról érkező vizek, azok, amik vajdaságban talán nem a megfelelő összetételűek. Viszont azért az utóbbi időben oda van figyelve ezekre is, úgyhogy viszonylag a Tiszának a hidrobiológiai összetétele az jó állapotnak mondható. A projekt az Erasmus Plus program keretében valósul meg.